köszöntjük a hallgatókat. Ezúttal is dr. Nicholas Charles Demetryvel találkozunk. Annak kapcsán, hogy a programjában az archetipus tanfolyam következik, ez egy 3 napos tanfolyam. Arról fogjuk kérdezni dr. Demetry urat, hogy mire számíthatnak a résztvevők, milyen mélységei vannak egy ilyen archetipus tanfolyamnak. So we welcome you with love and happy to see you again in Hungary. And if you could share us some words about your coming archetypes seminar. Yes, the coming seminar will be about the nature of archetypes, how to identify them within yourself, and how to work with them. A tanfolyamon arról lesz szó, hogy hogyan kapcsolódhatunk össze az archetipusoknak a tiszta minőségeivel, hogyan dolgozhatunk velük, és hogyan tárhatjuk fel azokat az akadályokat, amik közöttünk és a tiszta minőségek megnyilvánítása között van. So what is an archetype? And why are they relevant to us? Ugye alapkérdés, hogy mi is tulajdonképpen az, hogy archetipus, és miért fontos számunkra ennek ismerete. The word archetype comes from the Greek word archos, which means primal or first cause, quite literally. Az archetipus szó az görög arché szóból származik, ami elsődleges, eredeti jelentéssel bír szó szerint. And this word archetype refers to, we could call it a kind of architectural design or blueprint on which we build various activities and experiences. Or in this case, it would be a building. Az archetipusok alkotják azt a rendszerünket, amiken keresztül létezünk, amiken keresztül megnyilvánítjuk önmagunkat, és amiken keresztül a tapasztalatokat feldolgozzuk önmagunkban. So an archetype represents a living thought pattern in our psyche that brings a structure and gives us meaning in life. Az archetipus valójában egy élő gondolatforma a pszichénkben, amely megnyilvánul bennünk, és ad egyfajta struktúrát, a létezésünket egy struktúrába helyezi el. It's a universal thought pattern. Úgy is mondhatjuk, egy univerzális gondolat minta az archetipus. The great Swiss psychiatrist Carl Jung was studying at a time universal symbols. A nagyszerű svájci pszichiáter, pszichológus Carl Jung tanulmányozta az archetipusokat. Mythologies, stories, fairy tales, art. A mitológián keresztül, a művészeteken keresztül, a történeteken, különböző történeteken keresztül ezeket a szimbólumokat vizsgálta. He was also studying the dreams of his patients. Ugyanúgy tanulmányozta a betegeinek, a pácienseinek az álmait is. And he observed similar patterns in the dreams as in these great stories of mythology and literature and art. Érdekes módon a páciensei álmaiban ismétlődtek azok a történetek, minták, szimbólumok, amik a nagy mitológiai történetekben is előfordulnak. Similarities that led him to the belief or the idea that not only do we perhaps have physical organs that are reproducible, everyone has a heart, everyone has a stomach, but we have psychic organs as well. Arra a következtetésre jutott ezekből a hasonlóságokból, hogy nem csak a fizikai testünk rendelkezik hasonló felépítéssel, ugye embereknek a szerveink, az elhelyezkedése, a működésük, ugyanez igaz a pszichikus részeinkre is. So he was able to identify a number of archetypes by which we live our lives and give our lives structure and meaning. Így módon számos archetipust fedezett fel és azonosított be, amelyek mind-mind meghatározzák a létezésünket. A lot of development and thought has gone into archetypal psychology since Jung. Az archetipikus pszichológia is
Jungnak köszönhetően. And people have continued to identify various archetypes that exist. Az emberek elkezdtek azonosulni a bizonyos archetípusok által megjelenített történetekkel, szereplőkkel, hősökkel. One very large archetype that is at work in the collective mind, because all archetypes are part of the collective mind. Az archetípusok amúgy egyébként a kollektív elmében léteznek, ami elérhető mindannyiunk számára. Is a kind of thought pattern that repeats itself at the great turning of the ages in history. Ezek olyan gondolatformák, gondolatminták, amik korokon keresztül ismétlődve megjelennek az életünkben, legfeljebb különböző formákat It existed at the time of Christ, at the turning of the ages from Aries to Pisces. Már Krisztus idejében is létezett, akkor, amikor a koskorszakból átléptünk a halakkorszakba. Before, from the turning of Aries to Taurus, or Taurus to Aries. Akkor is már létezett, amikor a bikakor, úgynevezett bikakorszakban léptünk, amiből átléptünk a kos. And at this time in history now, at the turning of Pisces to Aquarius. És most abban a korban vagyunk, amikor a halakkorból lépünk át a vízöntőkorba. It's as if evolution begins to create a new blueprint, a new architectural design to bring new evolution to our psyches, our values, and our way of living. Minden egyes korszakváltásnál, mint ami most itt zajlik, új mintákra van szükségünk, úgynevezett blueprintekre, amiket újra be kell építenünk a pszichénkbe, és meg kell tanulnunk kapcsolódni vele, és alkalmaznunk őket. And we can observe this in our society now. We call this archetype the archetype of the apocalypse. Például az apokalipszis archetípus, az is egy archetípus. Now the word apocalypse means that which is hidden or secret, that reveals itself or shows itself. Az apokalipszis valódi jelentése az, hogy valami titkos, valami rejtett, ami feltárja majd önmagát. And it represents the new development of a new cycle of activity and growth. És valójában azt mutatja, hogy egy új aktivitás, egy új növekedés periódusába lépünk az apokalipszisen keresztül. But as we all experience in our lives when we move, for example, from childhood to adolescence or adolescence to adulthood, everything is changing, even physically for us. De minden egyes váltásnál nagyon-nagyon sok minden változik bennünk, ugyanúgy, ahogy például a gyerek belép a kamaszkorba, kamaszkorból a felnőttkorba, nagyon sok változáson megy át, testileg is nyomon követhető ez a változás. And each cycle of our life brings its gifts and its new understanding and new structure. Életünk minden egyes ciklusa ajándékokat, felismeréseket, előrelépéseket hordoz magában. So this archetype we speak of, the apocalypse, is no different to the collective of society. Ha az apokalipszisről beszélünk, az természetesen kollektív értelemben egy kicsit más. So in this case, it goes through 4 stages in its development. 4 fázison halad át a fejlődésében. And we go through 4 stages, very similar in our personal development as we change in our life cycles. Egyébként pedig emberként is minden egyes változásnál, életciklus változásnál szintén 4 lépcsőfokon keresztül haladunk át. The first step is the coming of a light or a new energy. It's like the birth of something. Az első fázis, amikor egy új energia jelenik meg bennünk, egyfajta születésnek is felfoghatjuk. Everything is alive, everything is magical in a sense. Ebben a szakaszban minden nagyon élő, minden csodálatos, varázslatos. Full of hope, full of promise. Tele reménnyel ez az időszak, tele elvárásokkal. And it's then followed by a second stage, which is called judgment or a period of evaluation, re-evaluation. Ezután következik a második fázis, ami már a megkülönböztetés, az ítéletalkotás fázisa, ahol meg kell értenünk bizonyos dolgokat. When we as human beings, either as humanity or as individuals, are faced with
actually letting go of things that don't work for us any longer. Mi, mint emberiség, vagy mint egyéni emberek, mindig szembe kell néznünk azzal a kihívással, hogy időszakonként el kell engednünk magunkból azokat a dolgokat, amikre már nincsen szükségünk. Old paradigms, old beliefs, old ways of reacting emotionally and behaviorally. A régi paradigmákat, a régi viselkedésmódokat, a régi hitrendszereket, azokat a módokat, ahogyan reagálunk dolgokra. You know, in your personal life, a very obvious and, stark change of this kind would be going from childhood, the magic, the comforts, the security of childhood, to adolescence. Ha ezt egy ember életében követjük nyomon, akkor az ott nagyon egyértelmű és nyilvánvaló, hogy például egy kisgyermek ahogyan él abban a csodában, abban az örömteli, mindenre rácsodálkozik, ahhoz képest mennyivel más életmód az, amit mondjuk egy tínédzser él már. It's like a death and a rebirth. Minden egyes ilyen változás, egy szakasz egyben halál is, és egyben egy újjászületés is. Well, in this case, we speak of judgment or reassessment as a process of recognizing everything that is not working, and this is a phase of breakdown, just as we have in our society now. A második fázis ugye ebben az értelemben, hogyha ítéletalkotásról beszélünk, akkor ezt úgy kell értenünk, hogy megvizsgáljuk, hogy mi az, amit tovább vihetünk, mi az, ami működőképes még a következő szakaszban, és mi az, amit el kell engednünk. És pontosan ez zajlik most az emberiség fejlődésében. Pontosan egy olyan szakaszban vagyunk, ahol a régiből át kell lépnünk az újba. So this process of breaking down may look on the surface as being a judgment from God or a bad sign or something dark happening in our lives. And why? Van bennünk egy olyan tendencia, hogy amikor a régi megszűnik, a régi már kezd nem működőképessé válni, darabjaira esik szét, akkor azt érezzük, hogy a sorsunk büntet bennünket, ha hiszünk Istenben, akkor utolért minket Isten büntetése. Valójában azonban nem erről van szó. Christ gave a parable that relates to this. It's a parable that is about you can't wear a new energy in an old coat, so to speak. Jézus Krisztus adott egy tanmesét erről a fajta átváltozásról, átalakulásról, amiben az a lényeg, hogy új energiát nem képviselhetünk a régi kabátunkban. You have to eliminate what cannot carry this new vibration, this new life, and bring something different to it, a new body, a new structure, a new building, a new view on life. Figyelemmel kell lennünk arra, hogy a régi rendszerünk az újat nem biztos, hogy el tudja már vinni, hordozni tudja, ezért a rendszert is át kell tudnunk alakítani. And this process leads to the third stage, which is the letting go, the elimination of the old. There's first, new energy arrives. The new energy is such that it causes the breakdown of the old, second stage. The second stage then leads to the elimination of the old, and the fourth stage is the new energy, the new structure, the new life. A harmadik szakasz ugye az, amikor a régi energiát elengedjük. Hogy is néz ki akkor ez a 4 lépés egymás után? Az első lépésben megérkezik az új energia, az új születés. Ez az új energia a második lépésben darabokra töri, vagy megkérdőjelezi a régi rendszereket. A harmadik lépésben új rendszert építünk fel, és a negyedikben tud működni maga az új energia. So, in a way, we can say that behind the creation of these archetypes, these new ideas, these divine ideas, we could also call them divine ideas, divine thought patterns, behind it is the divine intelligence creating that plan, creating that evolution. We call that the Holy Spirit. Az archetipusokat nevezhetjük isteni ideáknak is. Az archetipusoknak a működése, létjogosultságuk és időnként történő változásuk mögött az isteni terv áll, amit pedig a Szentlélek
hajt végre, vagy a Szentléleken keresztül működik az isteni terv. Now, in our individual lives, the archetypes work in a similar way. A saját életünkben az archetípusok hasonló módon működnek. But as children growing up in our family systems, sometimes we develop a wounded relationship to the archetypes within us. A gyermekkorunk fejlődése során nagyon gyakran egy sérült kapcsolódást alakítunk ki ezekkel az archetipusokkal. And the result is 3 different ways of expressing this wounding in our lives. Ennek eredményeképpen 3 mintázat alapján fejezzük ki, vagy reagálunk ezekre a sérülésekre, fejeződnek ki az életünkben. We develop an identification with 3 different storylines. 3 alaptörténettel azonosíthatjuk magunkat. Archetypes always create storylines. Az archetipusok mindig történeteket szülnek, mindig azon keresztül is kifejeződnek. Perhaps even the best way to identify the archetype and its level of health within you is what is your story. Valószínűleg az is egy jó megközelítés a saját, a magunkban működő archetipusok minőségével kapcsolatban, hogy megnézzük a saját élettörténetünket, megvizsgáljuk. The 3 storylines are the victim, the abuser, and the rescuer. A 3 mód, amivel azonosítjuk magunkat, az áldozat, az agresszor, az elnyomó és a megmentő. So the storyline of the victim would be something like this out of an American movie many years ago, a taxi cab driver, and this man asked him, so what do you think the meaning of life is? Az áldozathoz nagyon jó példatörténet tartozik, egy régi amerikai filmben egy taxisofőrről szólt ez a film, és megkérdezték a taxisofőrt, hogy miről szól a te életed? Szerinted mi az értelme az életed? And the taxi cab driver in a heavy New York accent says, you're born, you suffer, you die, get used to it. És azt mondja, hogy ilyen nagyon erős New York-i akcentussal, hogy megszületsz, szenvedsz, meghalsz, próbálj ebből valami jót csinálni. This is the victim storyline. Ez az áldozatnak a története. This storyline reflects a disconnection from the power of this archetypal evolutionary energy. Disconnect. Ez a fajta történet mutatja, hogy az, aki ebben él, lekapcsolódott az archetipus erőiről, és nem tud hatással lenni az életére. The victim will reflect the qualities of helplessness and fear and suffering and immobility, apathy, these kinds of qualities. Az áldozat mindig azt éli meg, hogy ő tehetetlen, félelemben él, képtelen cselekedni, képtelen reagálni, nem tud változtatni. And a victim is in need of someone to victimize them, so the second storyline is abuser. Az áldozatnak mindig szüksége van valakire kívül, aki őt áldozattá teszi, és most jelenik meg az agresszor. And the abuser storyline goes through something like, I'm disappointed in authority, in God, in life, I'm taking charge, I'm God now. Says the abuser. The abuser. Az agresszor azt mondja, ő úgy éli meg a valóságot, hogy csalódik a világban, csalódik a sorsban, csalódik Istenben, és egyszerűen a kezébe veszi az életét, majd ő fogja kontrollálni a mindennapjait. Yeah. Then there's a third storyline we call the rescuer. És van egy harmadik történet, a megmentő története. In the case of the rescuer, it's the line of, I can't handle observing all this suffering in the world. I have to change it and do something about it. A megmentő azt mondja, hogy ő képtelen végignézni. Én képtelen vagyok végignézni azt a sok szenvedést, ami itt a világban zajlik. Valamit tennem kell, hogy jobb legyen a világ. So I rescue the victim, I fight the aggressor, I eventually become the hero, and I have a special place in God's home. Megmenti az áldozatot, harcol az agresszorral,
hőssé válik, mint megmentő, és ezért egy különleges helye lesz majd odafönt a mennyekben. So to review, the victim storyline is a disconnection, a deflated relationship to this archetypal energy of the Holy Spirit. Tehát mondhatjuk, hogy az áldozat lekapcsolódik az archetipusok minőségéről, lekapcsolódik a Szentlélek erejéről. The aggressor or abuser is a inflated relationship to this energy. I am that. Az agresszor pedig egy ilyen túlműködésben van, és azt mondja, hogy majd ő betölti a Szentlélek szerepét, majd ő jobb lesz, mint ahogy a világ működik. I had a patient once when I was starting my psychiatric practice in the hospital, and he was running around one day ordering everyone around, shouting and ordering, and I went to him and asked him, "What are you doing this for?" He says, "I have a secret to tell you." I said, "Okay, what is it?" "I am Napoleon Bonaparte." Ilyenfajta megbetegedés lehet az a történet, ami velem is megtörtént, a pszichiátrián dolgoztam, és egyszer csak az egyik betegem elkezdett föl alá rohangálni, rendezni, mindenkinek utasításokat adott, egyszerűen kézbe vette a környezete működését, és oda mentem hozzá, hogy hát mi történik, miért kell ezt csinálni. Azt mondja, elárulok neked egy titkot. Mi az? Yeah, he was in an inflated position with his archetype. És mi az a titok? Én vagyok Bonaparte, Napóleon. Ez a fajta túlműködés, tehát az erőt túlműködtetem magamban, így próbálok reagálni az engem ért sérelmekre. Yes, a position of self-importance, but not in a very friendly way, more with control, more with force, more with aggression. Igen, megpróbálja helyreállítani az önmaga fontosságát, csak egy ilyen kibillent módon, ami inkább kontrollba, uralkodásba, elnyomásba, agresszióban jelenik meg. And the third position, the rescuer, is what we would call an inflated, positive relationship to the archetype. A megmentő pedig egy ilyen alulműködő módszert választ, amiben pozitívan próbál együttműködni az archetipusokkal. I'm good, therefore I am God. De azért csak azt mondja, hogy nem, azért ez úgy alulműködő, hogy végül azt mondja, hogy én töltöm be most Isten szerepét, tehát előbb-utóbb ez egy túlműködésbe I csapál. am self-important and everyone needs me, and what would they do without me? És úgy érje el azt, hogy ő fontos legyen a világban, hogy mindenkinek ad, tehát nektek rám szükségetek van, én nagyon fontos szerepet töltök be az életetekben. All three of these stories, or even combinations of them, can dominate people for their whole lifetimes. Mind a három fajta megnyilvánulási mód jellemző lehet és dominálhatja az ember egész életét végig, felnőtt korában egészen végig. Because when one is wounded in one's relationship to the archetypal energy, one will continue to run the same storyline again and again in one's life. Mert amikor az archetipussal való kapcsolatunk sérül, akkor ennek az úgynevezett gyógyítási kísérletnek a következményeképpen folyamatosan ismételjük ugyanazt a mintát az életünkben, ami természetesen eredménnyel nem fog járni. When one has a healthy connection to the archetype, the Holy Spirit guides one in learning, teaching you how to create and how to survive and how to bring more into your life, more love, more wisdom, more understanding. Abban az esetben, ha ez a kapcsolat nem sérült, akkor egy egészséges együttműködés alakul ki az archetipussal, és a Szentlélek erejét pozitívan, kreatívan, segítőleg tudjuk alkalmazni az életünkben, amiben nagyobb biztonságban leszünk, sokkal több mindent tudunk teremteni, anyagi javaktól kezdve minden téren. So, let's talk briefly about the 7 major archetypes through which we live our lives and through which we create meaning in our lives. Beszéljünk most nagyon röviden arról a 7 fő archetipusról, ami szerint élünk, és ami szerint mi teremtünk a világunkban. The first we'll begin with is called the natural self. Az elsőt mondhatjuk úgy, hogy a természetes részünk. This is an archetypal energy that helps guide us in living
a better physical life. Ez az az archetípus minta bennünk, amelyik abban segít, hogy a fizikai életben, a fizikai világunkban minél jobban boldoguljunk, minél stabilabban álljunk. It supports our development in areas of health, finances, home, how we live. Támogatja az egészségünket, az otthonunkat, az anyagi javak megteremtését, azt, hogy hogyan élünk fizikailag, and our relationship to nature. És a természettel való kapcsolatunknak a minőségét is itt találjuk. A story I recall in the moment about a healthy expression of this archetype. Az egészséges, most amiről beszélek, az az egészséges működés. And it is a true story. És most elmondok egy igaz történetet. There was a man during pre-World War I that was walking through a very remote area of France, hiking. Ez az első világháború előtt történt. Franciaországban egy ember felment egy nagyon elhagyatott helyre, egy hegyre. And he came to an area that was deforested. There was less vegetation. It had been an area where they had been mining and the soil was poor and there was very little rain. És egy olyan helyre érkezett, amit korábban bányászatra használtak, semmi élő természet nem volt, nagyon gyenge volt a talaj is, eső sem volt ott, kietlen volt. As he had been walking for several days, he came upon an unusual sight, a cabin and a man living there. És mikor ott sétált néhány napon keresztül, egy nagyon érdekes dolgot vett észre, ott volt egy kis házikó, amiben egy ember élt fent. And he went to the man, and the man greeted him in a friendly manner. Oda ment ehhez az emberhez, aki barátságosan köszöntötte őt. And this man that was hiking, a journalist, asked, "What are you doing here?" És a mi emberünk, aki egyébként újságíró volt, megkérdezte ettől az ott élő másik embertől, hogy mit csinálsz itt. And the man said, "I'm living here with nature, and I plant seeds every day." Azt válaszolt, hogy itt élek a természetben, és minden nap magokat ültetek el. So the journalist was curious. I find somebody out in nowhere planting seeds. What kind of life is this? Is the man not well or mentally sane? Az újságíró nagyon meg volt lepődve, hogy ezen a kietlen tájon mit csinál egy ember, és próbál a sziklák között magokat elültetni. Normális ez? So the man said, every day I find 100 good acorn seeds. It's a tree. We call them acorns, these seeds. I think it's an oak tree. Yeah? Oak tree. And I plant them. Minden nap keresek 100 egészséges tölgyfamagot, és ezeket elültetem. That is my life. Erről szól az én életem. And the journalist was quite amazed by this, that this man would have such a great patience and such a great love for nature, that he would be here living alone and so self-sufficient. Az újságíró nagyon meglepődött, hogy egy ilyen egyszerű történet kielégít egy embert, ennyi türelme van valakinek, és ennyire szereti a természetet, és mégis így ennyire egységben él a környezetével, és önellátó. So the journalist went away, he had his hike, he thanked the man for his time, and then many years went by. Az újságíró aztán lassan, kis idő után ment tovább az útjára, és évek teltek el. And he decided after World War I, after some time, to return to this area out of curiosity and on a vacation once again, to relax. És aztán az első világháború után egy idővel úgy döntött, hogy visszamegy arra a területre, megnézi, hogy mi van ott most. And he did, and where he had first found, the first time, this area that had been arid and without water and rain and foliage, he found a whole forest thriving. És mikor visszaért, nagy meglepetéssel tapasztalta, hogy ott, ahol annak idején kietlen sziklák voltak, erodálódó hegyet talált, most egy egészséges, zöldelő erdő állt. Rivers, streams were flowing, plants and foliage were growing, and animal life had returned to the area. Folyók, patakok szelték át az erdőt, és visszatértek az állatok is az erdőbe. And he called this man the acorn planter.
Megkereste ezt az embert, aki a magokat ültette, a tölgyfa magokat. And this man exhibited and exhibits a great wisdom on his relationship to nature, his understanding of self-sufficiency, and his trust in the Holy Spirit to grow everything once it's allowed to grow. És ekkor, amikor találkozott ezzel az emberrel, ez az ember elmesélte, hogy ő valójában a Szentlélek erejét próbálta és próbálja meg nap mint nap a Földön érvényesíteni. The same principle of this natural one applies to our physical bodies when our bodies get ill. Ugyanezt történik egyébként, amikor a testünk megbetegszik. If we care for our bodies, if we give our bodies the right nutrients and the right healing energy, our body will heal because that is the will of the Holy Spirit. Ugyanúgy, hogyha egy beteg testtel törődünk, megfelelően tápláljuk, megfelelő szereket adunk neki, akkor egészségesen fog működni, vagy ha megbetegedett, meggyógyul. That's the work of the natural archetype. Ez a természetes úgymond ember, vagy a természet archetipusának a működése. The second archetype that we'll talk about A második archetipus, amiről beszélünk most, is what we call the emotional one or the lover. az érzelmi archetipus, a szerető, ha úgy tetszik. Now this archetype provides us with passion, inspiration, creativity, enthusiasm for life. Ez az az archetipus, amin keresztül érzelmeket kapunk, lelkesedés önt el bennünket, jó értelemben szenvedéllyel vagyunk a világ iránt. It also provides us the opportunity to bond emotionally in intimate ways with other human beings. Ezen az archetipuson keresztül vagyunk képesek érzelmi kapcsolatot létesíteni egymással, mi emberi lények, méghozzá intim, közeli érzelmi kapcsolatot. It helps us cultivate and develop devotion and commitment. Az odaadást és az elkötelezettséget segít kifejleszteni bennünk. There's a story about this archetype that I want to share. Erről az archetipusról is van egy történetem, amit megosztok veletek. It's a myth called the story of Ariadne and Theseus. Ariadne és Thézeus története a görög mitológiában. So in this story, Theseus is the bastard son of a king of Athens. Thézeus egy királynak a fia. And he wants to claim his position with the king because there is no higher to the throne. There's no one that can take the throne. Once the king dies. És ő meg szeretné kapni, he would like to have this kind of position. Yes. Meg szeretné kapni ezt a pozíciót, ha majd az atya meghal, akkor ő legyen a király. So when he goes and reveals his identity, amikor elmondja, hogy ő a király gyermeke, he is chosen to go with 13 youth, or it's actually, no, 14 youth, young people, to fight a very monstrous creature in Crete called a Minotaur. Azt a feladatot kapja, hogy küzdjön meg Minotaurusszal, a krétai bikával. The story is that King Minos of Crete had this beast that was part animal, part human, but it was devouring people and things. Ez a bika uralta azt a környezetet, és féltek tőle az emberek. And it was living in a labyrinth. És egy labirintusban élt. And no one had ever achieved killing it. És soha senki nem tudta elpusztítani. There was an agreement between Athens and Crete that they would send every so many years 14 virgin boys and girls to attempt to kill the Minotaur. This was part of the agreement so there would not be war between the two city-states. És azért, hogy jó kapcsolat megmaradjon Kréta és Atén között, Aténból minden évben 14
Minden évben 14 szűz fiút vagy szűz leányt kellett küldeni, akiket feláldoztak a bikának. So Theseus was going to be in this group. Thézeus volt az egyik tagja ennek a csoportnak. He went to a prophetess. Elment egy profétához. Because he wanted to find out how he could grow stronger and braver and mightier and more aggressive so he could kill this minotaur. Az volt a szándéka, hogy megöli ezt a bikát, de szüksége volt annak tudására, hogy válhat erősebbé, bátrabbá, ügyesebbé, hogy végül sikeresen végrehajtsa a feladatot. And the prophetess said to him, "Go see Aphrodite, she can help you." A proféta semmi más nem mondott neki, csak menjél, látogass meg Afroditét, majd ő segít neked. Theseus, Aphrodite, goddess of love, I'm for sure will be killed now. Afroditéhez, mondta Thézeus, a szeretet istennőjéhez. Na, ebből most már biztos rossz vége lesz ennek. And in ancient mythology, Aphrodite would be an example from mythology of the lover archetype. Egy módon a görög mitológiában Afrodité az előbb említett szerető archetipusnak egy megjelenítője. And the same way as for the natural self, it would be Artemis or Diana, goddess of the woodlands. Artemis vagy Diana az erdőknek az istennője, az egyes archetipusnak a megjelenítője. So Theseus goes to Aphrodite, and Aphrodite puts a love spell on him. Love spell. Yes. Thézeus elmegy egy Afroditéhoz, és Afrodité pedig egy szerelmi bűbájt küld rá. So he goes to Crete, and as he approaches, stepping into the labyrinth, elmegy ugye Krétára, és belépjen a his sword and his bravery and heart, his brave heart, bátor szívvel megfogva a kardját indul a at the labirintusba, very last moment, de az utolsó pillanatban, but in time, de még időben, his eyes catch the eyes of Ariadne, egy pillantása esik Ariadné the alakjára, king's daughter, King Minos' daughter. Minos királynak a And leányára. as their eyes touch, it is love at first sight. És ahogy a két szempár találkozik, ez az, amire azt mondjuk, hogy szerelem első látás. Aphrodite's spell is at work. Afrodité munkája akcióba lépett, a szerelmi bűvány So, működik. in her passion and enthusiasm, Ariadne says, I will not lose this man, I want him. Ariadné ebben a nagy fellobbant szerelmében úgy dönt, hogy ő nem engedi, hogy ez az ember elvesszen, segíteni fogok neki. So she gives him secretly a golden thread that she holds the spool to, and he can go into the labyrinth and not be lost, and then he will find his way out once he kills the Minotaur. Ekkor átad Ariadné Thézeusnak egy aranyfonalat, egy aranygombolyagot, aminek az egyik vége kint van Ariadnénál, a másikat pedig viszi magával Thézeus, hogy majd kitaláljon a labirintusból. And he comes out the hero. És előjön a hős. But if it wasn't for the love spell, he probably wouldn't have made it. Ha azonban nem lett volna jelen a szerelem, a szeretet, akkor nem lenne hősünk sem. So this golden thread is this thread of devotion and commitment that carried him through an emotional drive. I'm going to eventually be the hero and I'll be back in her arms. Ez a fajta aranyszál, aranyfonal mutatja számunkra, vagy reprezentálja, képviseli az elkötelezettséget és azt a nagyon erős vágyat, hogy vissza akarok térni. The same thing happens to all of us when we fall in love with an idea or a vision for our lives, and we follow it till we reach it, through the labyrinth of all the challenges and eventually out. Ugyanezt történik velünk is, hogyha valamilyen nagy szerelembe esünk, nem feltétlenül egy ember iránt, egy cél iránt, egy nagyon erős lelkesedés ébred bennünk, akkor ugyanez az aranyszál, az elkötelezettség és a jó értelemben vágy átsegít a célhoz vezető labirintuson keresztül. The third archetype we call the warrior archetype. A harmadik archetipus a harcos archetipusa. The warrior archetype allows us to develop discipline, perseverance, and a feeling of duty
to what we are trying to build in our lives. It helps us build something in our lives. A harcos az erejével segít abban, hogy állhatatosak legyünk, kitartóak legyünk, elkötelezettek legyünk, és képesek legyünk eredményeket letenni az asztalra. The warrior also helps us create our emotional boundaries, our psychic boundaries, and to respect the boundaries of others as well. A harcoson a segítségünkre abban is, hogy érzelmileg és pszichikailag is felépítsük és megtartsuk a határainkat, és ugyanúgy tiszteletben tartsuk mások hasonló határait. And of course, an example of the warrior archetype from mythology, the classic, is the Hercules, the great warrior, half god, half man, with his 12 labors trying to reach his divinity again and be the hero. Ezt az archetipust jeleníti meg a görög mitológiában Herkules, félig ember, félig isten Herkules, aki a 12 munkáján keresztül elkötelezetten, álhatatosan dolgozik és halad előre. All forms of the hero archetype or the warrior archetype have a kind of heroic task and success of victory over something, over their dark force, over their own weaknesses. A bennünk élő harcos archetipusa, a bennünk élő Herkules segít abban, hogy megküzdjünk az előttünk álló feladatokkal, nem csak kívül, hanem a magunkban lévő sötétséget is le tudjuk küzdeni. So one story about this archetype and a noble version of this archetype. Nézzünk egy történetet ezzel kapcsolatban. Was that of a samurai warrior. Vegyünk egy szamurájt, egy szamuráj harcost. There was a king that lived in some place in Asia, and in his kingdom was a thief creating havoc, stealing, killing innocent people. Ázsiában, egy királyságban élt egy tolvaj, aki mindenkit és mindent megpróbált ellopni és elrabolni. And this king decided to send a samurai warrior, one of his warriors, out to capture and kill the thief. És ez a király úgy döntött, hogy elküldi egyik szamuráját, hogy elfogja ezt a tolvajt és megölje. And so this king decided to choose his most noble and trusted warrior. A király kiválasztotta az egyik legnemesebb és legértékesebb szamuráj harcosát, akiben a legjobban megbízott. And he sent this warrior out, and true to form, the warrior found the thief and prepared to kill him. És ez a harcos meg is találta a tolvajt, és elérkezett ahhoz a pillanathoz, hogy megölje a tolvajt. Being a very clever thief, having gotten away with things for years in the kingdom, the thief somehow insulted the warrior personally before he was killed. Ez a tolvaj azonban egy nagyon furfangos ember volt, és mielőtt a szamuráj megpróbálta őt megölni, valamit mondott neki, amiben megsértette, amiben felébresztette az emberi személyiségét. And in that moment, the warrior said to the thief, "You're very clever. I cannot kill you." És ebben a pillanatban azt mondta ez a megbízható szamuráj, hogy nagyon okos vagy, nem tudlak megölni. Because you have offended me personally and made me angry. This is not my duty to my king. Azért nem tudom ezt megtenni, mert hogy olyan ügyes voltál, hogy kihoztad belőlem a haragot, ami viszont már nem a király szolgálatában áll. I would kill you out of my personal anger, not out of my duty to my king. Ha most megölnélek, haragomban ölnélek meg, nem pedig abbéli elkötelezettségemben, hogy a királyt szolgáljam. So the warrior went back and went to the king and told him what had happened, expecting that perhaps the king would somehow criticize him for not doing it. Ezután a szamuráj visszament a királyhoz, és elmondta neki, hogy miért nem tudta megölni a tolvajt, és azt várta, hogy majd a király valamilyen formában elítéli őt. But the king looked at the warrior and said, "That's why you're my best warrior." De a király azt válaszolta, hogy pontosan ezért vagy az én legjobb harcosom. You follow my way. Te az én utamat követed. And in essence, that is the true warrior. It's a warrior that
acts out of duty and out of necessity, but not out of personal motivation. Ez az egyensúlyban lévő harcosnak a lényegi működése, hogy a célt szolgálja, nem pedig az érzelmeit. Not out of frustration or anger or really helplessness. Nem frusztrációból, nem haragból, nem tehetetlenségből teszi a dolgát. So the king then said, well, I'll just send one of my less honorable warriors out to do the job. And he did, and it happened, of course. És aztán a történet vége azzal zárul, hogy a király elküldi egy kevésbé nemes harcosát, aki viszont elvégzi a dolgot. The fourth archetype we call the king or queen. A negyedik archetipus úgy nevezzük, hogy királynő vagy király. This archetype is the organizing principle in our psyche. Ők, vagy ő bennünk az a részünk, amelyik az egész életünket szervezi a pszichénken belül. It gives us the capacity for leadership, to organize our own lives. Vezetői képességekkel bír, hogy az egész életünket a kezében tartsa. To act responsibly and ethically. Az a dolga, hogy felelősséggel reagáljon, de etikusan. Tehát etikusan és felelősséggel. To, in a way, in a sense, treat all the other archetypal energies and educate them in love. És a másik feladata pedig az, hogy a többi archetipussal együttműködve, őket vezetve és tanítva működjön. A good example of this archetype are all the numerous stories from the Bible from Jesus Christ. Nagyon sok ilyen példa Jézus Krisztus tanításaiból szűrődik át hozzánk a négyes archetipus. He helped educate and brought healing and compassion to the tax collectors, to the prostitutes, to those warriors that had wounded others and misunderstood anger and love, and so on and so on. Jézus Krisztusnak azok a tanításai és azok a cselekedetei mutatják ezt, ahol jó irányba terelte a vámszedőt, jó irányba terelte azt a hölgyet, aki pénzért árulta magát, vagy jó irányba terelte azokat a katonákat, harcosokat, akik dühből, haragból tették a dolgukat. In many ways he was a master healer, and this leadership he exemplified is this love of the heart. This love of the heart in its strength. És ezek a tanítások, ezek a cselekedetek, amik a negyedik archetipus által működnek bennünk, és amit Krisztus is megmutatott, az a szeretet ereje általi működést mutatja bennünk. It's interesting that in the older days in monarchies that originally the idea of a king or queen was someone who was ruling through God's rule, not their personal rule. Hogy az régi időkben a királynő vagy a király valójában nem egy egyeduralkodót jelenített meg, hanem azt az uralkodót, aki az égi vezetést követi. And they represented the fairness and justice of spirit, or the higher laws of life. És a szellem igazságait és szellemnek a vezetését követte. And the ability to teach them and to bring fairness to everyone. És szeretetből és az igazság tudásából végezte a dolgát és irányította az országát. The fifth archetype, az ötödik archetipus, we call the magician. A mágus, mondjuk így. The magician brings us the ability to communicate, to listen, and to be creative in our speech. Ő jeleníti meg számunkra a meghallgatás képességét, a beszéd képességét, a kreatív erők, a kreatív teremtés képességét, elsősorban a kommunikáción keresztül. A good example of this archetype from Greek mythology is the god Hermes, or a messenger god. A görög mitológiában Hermész mutatta meg, vagy jelenítette meg ezt az archetipust, aki az istenek hírnöke volt. Who could communicate messages, but oftentimes could change his form and appear differently so that the people would hear him and understand him.
Feladata ugye az volt, hogy közvetítsen az istenek és az emberek között, de nagyon kreatív módon változtatta a formáját, a módját, mindaddig, amíg el nem érte, hogy meghallgassák őt. American Indians also have such a figure, a magician figure called a coyote, the coyote. Az amerikai indiánoknál coyote az, aki ezt a fajta minőséget jeleníti meg. And there are many Sufi stories from the mystical sect of Islam that glorify this archetype in a very positive way. A misztikus szufi történetek számos sora számol be arról, hogy milyen értékes munkát végez ez az archetipus az What we would életünkben. call crazy wisdom. Egyfajta őrült bölcsnek nevezhetjük őt. One such story that comes to mind comes from a series of stories about a person who has crazy wisdom named Mullah Nasruddin. Létezik egy Mullah Nasruddin nevezetű. And in this story, one day, Mullah Nasruddin has lost the keys to his house. Mullah Nasruddin elvesztette egy nap a kulcsát a házához. And he's on his hands and knees in the yard looking for the keys, acting very distressed. Kereste mindenhol, de sehol nem találta, és már egyre feszültebb állapotba került. Oh, I can't find my keys. I lost my keys. Where are my keys? Hol van a kulcsom, nem tudom megtalálni, mi lesz velem? And two concerned gentlemen come by and they stop and say, what's the problem? És jött valaki és megkérdezte, hogy mi a probléma? Well, I lost my keys. Elvesztettem a kulcsomat, mondta. Well, we'll try to help you find the keys. Akkor segítünk neked, mondták az emberek. Where did you... They start looking and looking, but they're not finding the key. Keresték, de semmi eredménnyel nem járt. They said, well, where do you last remember seeing your key? Megkérdezték tőle, hogy mire emlékszel, mikor volt veled utoljára a kulcs? Oh, over there by the house. Ott a házban. And the two men say, well, so why are you looking for the keys here? Hát akkor miért itt keresed a kulcsot, ha ott volt meg utoljára? And Mullah Nasruddin says, because the light is much brighter here. Mullah Nasruddin azt válaszolta, azért, mert itt több a fény. So this is the crazy wisdom of the magician archetype. Ez egyfajta őrült bölcsessége ennek az How it archetipusnak. works with us. Ahogy ez működik bennünk. And I have a personal story with this that I often tell. Van egy saját történetem is ezzel kapcsolatban. I once was asking the question in my prayers and my meditations, I really want to change my workplace. I don't like where I'm working. I was in a clinic where it was very stressful. Volt egy időszak, amikor már változtatni akartam, új munkahelyet szerettem volna, egy klinikán dolgoztam, de nagyon stresszes volt. And of course I was debating this for a long time, like we always, before taking a step, we're debating and thinking this way, that way, with our minds. És azon túl, hogy imádkoztam és kértem a megoldást, állandóan ezen járt az agyam, érvek, ellenérvek csattogtak a fejemben. Not realizing at the time that all I needed to do was let go of my fear and I would have my answer and take action. És nem vettem észre, hogy semmi másra nem lenne szükségem, csak elengedjem a félelmemet a változással kapcsolatban, beengedjem a megoldást és lépjek. I was worried there might not be enough financially if I went out on my own. This is what I wanted to do, to have my own practice and clinic. Ahogyan azt szoktuk, aggodalmaskodtam, hogy ha én elkezdem a saját praxisomat, lesz-e megfelelő forgalmam, hogyan fog alakulni az életem. So one day going to work near the actual clinic, egy nap, amikor a munkába tartottam, még a klinikára, I saw a little animal we call a turtle trying to cross the road. Láttam egy teknős békát, amint éppen át akar kelni az úton. And it was sitting right in the middle of the road, between one side and the other. És éppen az út közepén állt, amikor odaérkeztem. Just like my mind was. Ugyanúgy, mint ahogy az én elmém is ott állt az út közepén. At the time I couldn't see that. De akkor természetesen még nem láttam ezt ilyen Sometimes we're not világosan. able to see the obvious. Néha nem látjuk a nyilvánvaló dolgokat az életben. So I stopped the car and with an anxiety in my heart, I went and took the turtle and put it to the other side. Gyorsan, ugye jó lelkemből vezéreltetve megálltam, és átvittem a teknőst a másik oldalra, hova ő tartott. 2 weeks later, I was on a bigger road
outside of the small road where the clinic was, but this was a larger road. 2 héttel később most egy sokkal nagyobb úton találtam magam. This time there was another turtle. Ezúttal is ott volt egy másik It teknősbéka. was also sitting in the meridian between the lanes, two lanes there, 2 lanes here, with faster cars moving. És ez egy gyorsforgalmi út volt, két sáv volt mindkét oldalon, és ennek a közepén megint ott volt ez a teknősbéka. Once again the anxiety comes to me, I don't want this turtle hurt, I want to help him safely cross the road. Megint jött a szorongás, hogy nem akarom, hogy ez a teknősbéka pórul járjon, szeretném, hogy átérjen épségben, egészségben az út másik oldalára. I stop the car near, just in a neighborhood close by, I get out. When the cars have started to slow down, I run out, take the turtle, and eventually cross the road and put it on the other side. Ahogy azt szoktam, ilyenkor megálltam oldalt az úton, nagy nehezen átküszködtem magam a forgalmas úton, az út közepére, megfogtam a teknősbékát, megküzdöttem a másik 2 sáv forgalmával is, és letettem. At this point I'm beginning to wonder what is going on. De ennél a pontnál már azért elkezdtem gondolkodni, hogy mi folyik itt velem. I've always heard if something happens 3 times in a row, you better listen and get what it's about. Ott volt bennem annak a tudása, hogy ha valami 3-szor megtörténik veled, azt már nem hagyhatod figyelmen kívül. So about a month went by. Eltelt még egy hónap. Still debating. Továbbra is a vita folyt bennem. My mind, my turtle was still in the center of my road. Az én elmém, az én teknősbékám még mindig az út közepén. But I still don't see it. De még mindig nem láttam, hogy itt kapcsolat van. And I decided to go off for a weekend to not only enjoy myself at a retreat center in nature, but also to think about this issue, to make a decision. És egy hétvégén úgy döntöttem, hogy kimegyek a természetbe, időt szánok rá, elvonulok, hogy megoldjam ezt a komoly problémát, ami előtt van. So I'm walking down this road and again thinking. Ahogy sétáltam az úton, és persze természetesen az agyam továbbra is dolgozott. Quite suddenly a dog comes up near me that must have been owned by a neighbor close by. Egy kutyus jelent meg, amelyik a valamelyik szomszédos házból jöhetett elő, és ott volt mellett. Breed we call a golden retriever. A golden retriever, mi is úgy mondjuk magyarul. Spiritual color, right? Nagyon szép színe van, igazi spirituális színe, kedves kutya. It keeps following me. És egyszer csak úgy döntött, hogy jön velem. I keep walking and I keep thinking. Továbbra is sétáltam, továbbra is a probléma megoldásán fáradoztam. The dog is looking at me and walking and looking at me and walking. A kutyus csak nézett, bámult rám, követett és csak nézett. And the dog runs into the woods. És egyszer csak a kutya berohant a fák közé. I hear the dog with its paws thrashing about, just. És azt hallom, hogy nagy erővel ás valamit a földben. And I'm saying, what's happened to my friend? He's busy. Maybe he's trying to catch an animal or something. Gondoltam, mi történik az én jó kis barátommal, mentem megnézni. And the dog comes out of the forest, and he has a turtle in his mouth, and he puts it right at my feet in the middle of the path. És ez a golden retriever egyszer csak megjelent egy teknősbékával a szájában, és letette elém. And in that moment I look down and I say, oh my God. És ez volt az a pillanat, amikor azt mondtam, Atya Úristen. And I realized that God is dog in English spelled backwards. És akkor vettem észre, hogy a dog és a God az ugyanaz a szó, csak másikban, tehát Isten és a kutya az ugyanaz. I suddenly understood. I am the turtle. És egyszer csak végre megértettem, hogy én vagyok a I need teknősbéka. to move faster, and the only person that can take me across is myself. És hogy sokkal gyorsabban kell haladnom, és az egyetlen személy, akit át kell vinnem az út túloldalára, én magam. Sure enough, I decided, I put in my resignation almost immediately, and I left, and not so long after that the clinic had to close because of financial problems, but I was now in my new work and practice. És akkor nagy nevetésbe törtem ki, és nagyon gyorsan megoldottam a feladatot, mert már értettem, hogy mi a dolgom. Aztán később, mikor már a saját praxisom volt, az a klinika be is zárt anyagi problémák miatt. So this archetype will often speak to us and use whatever it needs to get the message to us. This is the divine messenger, Hermes, if you will. Tehát ez az archetípus
amelyik különféle formákban, kreatív módon szállítja vagy hozza elénk az üzeneteket, amiket meg kell értenünk, amiknek alapján új irányokba indulhatunk. So the sixth archetype, A hatos archetipus, we sometimes refer to as the visionary, úgy nevezhetjük, hogy ő a látó, or the prophet. vagy a próféta. And this archetype gives us the capacity to understand more deeply, A mélyebb megértés minőségét hozza el számunkra, to see clearly, hogy tisztán lássunk, to be more objective. objektívan közelítsünk az It eseményekhez. also helps us dream about our future and envision our future in a more positive way. És abban segít, hogy a jövőnket pozitív módon lássuk, vagy tudjuk elképzelni. Yeah? One good example of this archetype is from modern times. I think of the Star Wars, this very famous little Jedi master named Yoda. Ennek az archetipusnak egyik kedves megjelenítője a mai világban a Csillagok háborújából Yoda mester, a Jedi lovag. I think a good example of this is a story from the very first first Star Wars movie that came out in the 80s, early 80s. Ugye a 80-as évek elején még az első szériában jött ki ez a Csillagok háborújának ez a része. Yoda is training this young potential Jedi Knight named Luke Skywalker, right? Ez az a történet, amikor Yoda tanítja a leendő vagy lehetséges Jedi lovaggá váló Luke Skywalkert. And of course Yoda has many abilities and powers. He can lift objects, which Luke can't do yet because he doesn't know how to master the Force. És akkor láthatjuk ugye, hogy Yoda hatalmas erővel rendelkezik, hiszen nagy tárgyakat tud mozgatni. Luke azonban még nem tudja ezt, hogy hogyan használja az erejét, nincs is tisztában az erejével. And Yoda is only 900 years old, but Yoda még csak 900 éves. and looks a little bit like a tree and a leprechaun put together, right? És úgy néz ki, mint egy nagyon öreg fa már. But Yoda understands, has a great wisdom. De Yoda hatalmas nagy bölcsességgel bír. And even though he's teaching Luke to do many things, what we might call paranormal activities, and very great sort of almost kung fu acts and so on. Yoda tanítja ugye Luke Skywalkert, most úgy mondanánk, hogy paranormális képességeket ébreszt fel benne, vagy kung fu aktivitásokat, erőmozgatást. At one point he says, yes, and now you are ready to face your greatest enemy. És egy pontnál azt mondja neki, hogy jól van, készen vagy arra, hogy szembenézzél a legnagyobb ellenségeddel. And so Luke Skywalker walks into this dark area with its kind of a jungle, swampy area. És az a feladat a Luke-nak, hogy besétáljon a föld mélyébe, egy nagyon sötét, nedves, csúnya helyre. He hears this noise and he hears this Jedi sword humming, and somebody has it, and he comes face to face with his enemy. És egyszer csak ebben a barlangban megjelenik egy sötét alak, amelyik egy fénykardot tart, és szemtől szembe állnak. His greatest enemy. Ez az alak az ő legnagyobb ellensége. It turns out to be himself. És a történetben He has to kiderül, fight hogy himself. ez ő saját maga. Tehát saját magával kell harcolni. This is the great wisdom of the visionary, to show the truth, to show what is. A látónak az a nagy erőssége, hogy a valóságot tudja megmutatni számunkra. So the visionary gives us this capacity for vision and for predicting the future and creating a future and giving us a good GPS system to find our way. A látón keresztül azt a képességet nyerjük el, hogy jobban tisztában legyünk a jövőnkkel, jobban meg tudjuk teremteni a jövőnket, érzékenyebbek legyünk arra, hogy mi történik körülöttünk, világosabban lássunk, úgyis rátekinthetünk, mint egy GPS-re, amelyik mindig megmondja, hogy merre érdemes fordulni. And this archetype was very common and popular in ancient times and is even today in the form of the clairvoyant,
the medium that reads an energy, that sees the future, that can advise wisely someone coming to them for help. Régen is nagyon népszerű volt, és most is nagyon népszerű ez az archetípus. Őt jelenítik meg a tisztán látók is, akik tisztán megmondják előre, hogy mi várható a jövőben. And there were some great centers in ancient time where these prophetesses would be. One was the great ancient center of Delphi in Greece. Az ősi Görögországban, Delfóban volt egy ilyen delfói jósda. So the seventh archetype, A hetedik archetípus, we can call the elder or the wise one. a bölcs öreg archetípusa. One could say the visionary and the elder have similarities. As we spoke of Yoda, Yoda could also qualify as an elder. A látó és a bölcs öreg, a bennünk élő bölcs öregnek a működése egy kicsit összefolyik. But maybe a good example of an elder would be an angel or an archangel, one that has a great wisdom and uses their wisdom only for good. Talán úgy lehetne megfogni a bölcs öreg archetípusát, hogy mint egy angyal vagy egy arkangyal, aki a képességeit mindig jó irányba használja. Daskalos, the Cypriot mystic, gave a good example, I think, of the wisdom of the Holy Spirit in this case and the archangels. Daskalos, a ciprusi mágus beszélt nekünk az arkangyalok és az angyalok bölcsességéről, a Szentlélek bölcsességéről. And the impersonal nature of wisdom and love as it operates in life. És a szeretetnek a személyiségen túlmutató minőségére utalt ezzel. So in the story there were two men and they were on the road and they got into an argument, had a fight, and both were wounded and were sent to the hospital. Daskalos a következő történetet mesélte el. Két ember találkozott az úton, elkezdtek egymással harcolni, és mind a kettő súlyosan megsérült. One was considered a good man in his community, had never done anything wrong. The other was considered a thief and a criminal. Az egyik embert a közössége jó embernek, jóra való személynek tartotta, a másik pedig a tolvaj volt, akitől semmi jóra nem számíthatott az ember. So Daskalos would ask which one was healed of his wounds that he sustained when there was the fight. És Daskalos megkérdezte tőlünk, hogy melyik ember fog meggyógyulni. Often people, students would say, oh, the good one, not the bad one. Az emberek ugye hajlamosak azt mondani, hogy hát persze természetesen a jó ember gyógyult meg. But Daskalos would respond that they were both healed of their wounds. De Daskalos azt mondta, hogy mind a ketten meggyógyultak. That the Holy Spirit has the wisdom to sustain our bodies and do the will of God in order for the soul to have its experiences it needs in order to learn and grow regardless of its behavior. Azt tanította erről nekünk Daskalos, hogy a Szentlélek a bölcsességében újra és újra regenerálja a testünket, fenntartja, mert hogy a magasabb cél az az, hogy ezen keresztül minél több tapasztalatot tudjunk szerezni, és ehhez hozzásegít minket. And that this is an expression of the wisdom of the Holy Spirit and the impersonal love or divine love of the Holy Spirit. Ez egy kifejeződése a Szentlélek személy nélküli szeretetének, támogatásának, bölcsességének. So, what benefits would you get from coming to a course on archetypes, as I've outlined? Mit tanulhatunk, mit nyerünk azáltal, hogyha az archetípus tanfolyamot meglátogatjuk? There are several. One is to identify your storyline. Az egyik, ami nagyon fontos, hogy a saját élettörténetünket rájöhetünk, felismerhetjük, ugye a három közül. And how you are controlled by it, whether you are taking the storyline of the rescuer, victim, or abuser, or all of the above. Vajon az áldozattal azonosulunk, az agresszorral, a megmentővel, vagy hol ezzel, hol azzal, hol a harmadikkal? Another thing is we are teaching methods in order to learn how to work with the archetypes to evolve your relationship to them and form a stronger relationship to them in a positive way. Egy második eredménye a tanfolyamnak, hogy megtanulunk a tiszta archetipusokkal kapcsolódni,
megtanuljuk az akadályokat elhárítani a tiszta kapcsolódás elől. You will be able to identify the major archetypes in yourself as they work, and that in your family members and friends, and hopefully be able to utilize this information to support others in their healing. Beazonosíthatjuk azt is, hogy az életünkben melyik az a fő meghatározó archetípus, amin dolgoznunk kell, amivel a legtöbb problémánk van, és ezt meggyógyítva akár másoknak is segíthetünk a családban. And how to work with archetypes in your relationships as well. Azt is megtanuljuk, hogy az archetípusokkal dolgozva hogyan javítsuk a párkapcsolatunkat. And also to understand the collective influences at this time that you are under in this process of the 4 stages of the new developments of this new age we live in. Tudatosul bennünk, hogy jelen pillanatban ugye a társadalom átalakulásban van, tudatosul bennünk az a folyamat, hogy éppen az adott állomás milyen hatással van a személyes életünkre, és hogyan tudjuk azt felhasználni, illetőleg hogyan tudjuk a káros hatásait semlegesíteni. To help you regain a connection to this all-present power in yourself of the Holy Spirit and the archangels that work with each of these archetypes. És azáltal, hogy megtisztítjuk az egyes archetipusokkal való kapcsolódásunkat, egyre több erőt, jó értelemben vett erőt nyerhetünk által, és egyre többet tudjuk alkalmazni a mindennapi életünkben ezeket az archetipusokat. So thank you everybody. Köszönöm szépen a figyelmeteket!